Hello, sziasztok! Peti vagyok, és itt vagyok egy vloggal. Ugye, mint mondtam, az egy héttel ezelőtti vlogban, hogy töltök fel videókat, meg hamarosan jönnek a videók. Ez megváltozott, mert ugye feltöltöttem egy videót, megpróbáltam, csak hogy a YouTube túl hosszúnak találta, ezért nem engedte meg, hogy feltöltsem. 20 perces volt, nem volt hosszú. Bocsi, hogy ilyen homályos a kép, nem tudom miért van. Jó, bocsánat. És ennyi, biztos nem bír fókuszálni a kamera. Ennyi. És ugye megpróbáltam ketté vágni 10 perces darabokra, hogy az már biztos felmegy. Csak hogy volt egy probléma, mert ugye a gépemen nincsen semmilyen vágóprogram. Ezért, mivel van még egy számítógép itt a házban, megpróbáltam pendrive-ra rárakni, és azt elvinni, hogy megvágjam, és így fel tudtam volna tölteni. Csak hogy túl nagy volt a videó, túl nagy volt a szám, ezért nem bírtam megvágni. Bocsánatot kérek, de egy ideig még biztos nem lesz videó. Ennyit szerettem volna mondani, és köszönöm a figyelmet, sziasztok!